Tudom, mire gondolsz, hogy 6 lövést lőtte neki, vagy csak 5-öt? Pazarló voltál, pajtás. Nem maradt egy fiagolyót sem. Neked az egész bátorságod abban a mellényben rejlik. Leveszem, ha akarod. Nincs több golyóm. Fordulj meg! Elvégre lány vagyok. Nem lett volna szabad megpróbálnod, Django. Sajnálom. Kérlek, kicsi Rita, engedj meghalnom amerikai módra. Amerikai módra? Mit értesz azon? Szeretném az életem történetét elmesélni. Most nincs rá idő, Django. Az indiánok és a japánok azonnal meghalnak. De én híres bandita vagyok. Vakmerő bandita. Jogom van legalább 2 percig haldokolni, mielőtt meghalok. Jól van, beszélj. Amikor még gyerek voltam, apámat ki nem állhattam. Ellenben anyámat valósággal imádtam. Csékolod a töltényeket. Na meg az idődet is. A mellényed nélkül persze nem mernél ideállni. Ha akarod, levehetem. Nincs több töltényem. Fordulj el! Ne leskelődj itt nekem! Köszönöm!
hibát követtél el, Django. Kár. Kérlek, Little Vita, hadd halljak meg amerikai módra. Amerikai módra? Add meg mi? El akarom mesélni az életem történetét. Nem érek rá, Django. Az indiánok azok gyorsan meghalnak. De hát én híres bandita vagyok. Még hozzá nem is rossz. Úgyhogy ennyi igazán jár nekem. Ennyit még Sandy Dash is megérdemel. Oké, öreg, fogj bele. Amikor még kiskölyök voltam, gyűlöltem az apámat, de imádtam az anyámat. Pazarló voltál, pajtás. Nem maradt egy fia golyót sem. Neked az egész bátorságod abban a mellényben rejlik. Leveszem, ha akarod. Nincs több golyóm. Fordulj meg! Elvégre lány vagyok. Nem lett volna szabad megpróbálnod, Django. Sajnálom. Kérlek, kicsi Rita, engedj meghalnom amerikai módra. Amerikai módra? Mit értesz azon? Szeretném az életem történetét elmesélni. Most nincs rá idő, Django. Az indiánok és a japánok azonnal meghalnak. De én híres bandita vagyok. Vakmerő bandita. Jogom van legalább 2 percig haldokolni, mielőtt meghalok. Jól van, beszélj. Amikor még gyerek voltam, apámat ki nem állhattam. Ellenben anyámat valósággal imádtam.